Kapsz fémet is, hogy örüljél. Te meg kapsz ilyet, hogyha adsz egy prémiumra váltót, na? Azt szerintem most egyőre annyi. Nem tudok most itt adni más hirtelen. Azt mondom, hogyha veszel nekem egy prémiumra váltót, ezt mind megkapod. Ó, persze. Cserekész. Na, oké. Na végre kinyertem valakit. Hallod? Nem kattintasz rá arra, hogy cserek? Most kaptam egy bazsári bizsút, bazd meg. Most már Ja. abból is van már 2. Ennyit a párbajról. A történt a cserével, és nem sikerült a tárgycsere. Mi a faszom van? Nem, ezt mondtam én is, hogy múltkor valamelyikkel cserélni akartam, azt hiába mind a ketten prémiumosok voltunk, egyszerűen nem akarta, nem engedélyezte. Nem értem. Nem baj, Kenny, nekem azért adhatsz cuccokat. Hogy nem, minden vágyam. Ugye? Tudtam Na, én. jövök Krisz a képbe. Ó. Hú, de ismerős ez a pálya. Hát még nekem. Ez konkrétan megint Fűrészország? Ja, nem. Nem, ez nem az. Ez nem. Ez is ismerős pedig. Itt van. Anyádat. Ó, Kenny nagyon osztja a népet. A kurva szátokat. Mr. Kolbász, kellemes ünnepeket. Rohadjál meg! Mr. Kolbász. Ott van a pirosaknál van. Mr. Kolbász. Mr. Norberto. Mr. Kolbász. Az én néha elgondolkozok, hogy akik kitalálnak ilyen hülye neveket, először mire gondolhatnak, hogy mi legyen a neve, legyen kolbász, nem, legyen tepertő. Itt ilyen, bajusz tepertő, vagy ilyesmi, nem? Ó, Kenny, hova még? Láttam Tönkre. a sisakod. Láttam a napóleonos Basz sisakod. meg. Az Kenny volt. Igen. Megjött a havia. Te, ha már! Szia, Norbi! Letöltöm? Azt mondja, hogy... Hogy csak egyet töltöm. Kettőt Vagy hogy- töltöm. Hogy csak Nem egyet. adtam. Nem adtam meg a Hát másik. akkor nekem se adta meg. Kacsa! Mi? Hiába kiütöttem egy embert agyonfűrésszel, meg se adta, leszart az egészet. Agyonfűrész. Hát a doktorral. Ja, az, jaj, ezek is van. Ott fut a Kenny. Hogy tudtam, hogy ő az a kalóz sisakodról tudtam. Hát így csadé kaptam, mert vettem, vagyis támogattam egy pályát. Ó, akkor támogassál már helyettem is egy pályát. Hát csinálj egyet. Ja, És hogyha adsz érte valami tárgyat, akkor meg pláne. Hát adok érte De- testápolót. Valami különlegeset. Jó, ügyes, kolbászos. Figyelj, adsz nekem valami különlegeset, én szívesen adok neked valami különlegeset. Valami Azt bóglit, mi? érteni kell, mi? Egyelőre nincsen nincsre, tudod. Na hát akkor... Hát az gáz. Minden férfinak van valami. Yeah. Hát mondjuk ezt tudtuk róla, csak nem hittük, hogy egyszer bevallod. Induljelek a holdra. Vagy fölrepülsz magadtól is. Ja, láttalak Facebookon. Juha. Ismerőseik közt. Hát, láttam már szebbet. Anyádat. Áj, Norbi, itt van. Ne félj, én is láttam te nálad szebbet. Hát most mit lehet ez ellen tenni? Végüken itt megöltem. Hát nem te voltál Pyróval. Hát annak is ilyen alien és feje volt. Na háló. Na hello, ki vagy? Na, replika in the house. Tényleg? Úristen. Jaj, ne! Én- Szétoszt mindenkinek. Add az 20 ütemet akkor. fejest. In the house. Adjad. In the house. In the house. Replika in the house. Ja, Kacsa! Na. lehet hallani? Lehet hallani egyébként rendesen? Persze. Nem, tisztán de hogy? hallom. Tök sok jobb a hang, mint eddig volt. Csak Hallom? azért, mert nem hallom magam. Jó Hát van, nem de baj mióta- az. de Elég mióta baj, hogy mi voltak halljuk. Ezek az aranyfegyverek, bazd meg. Elég Ilyet még baj, nem hogy is mi halljuk. láttam eddig. Arany.
Van az arany iránytű, meg az arany fegyver, tudod. Meg az arany Hát de nézd meg, bazd meg, egy csomó embernek ott van az aranyszínű fegyvere. Jobb, hello. Hello. Írd el a bal, mi van? Gyere be Zoli, mert Mr. Kolbász téged is meg fog ölni. Mr. Kolbász. Elveli a fenekedet. Azaz, szia Krisz! Ott a kacsa, az én kacsám. Ne! Te csak. Kriszt leszette. Egy már picture leszette izével. A gyors, agyonfűrésszel. Hallod? Van egy rossz csont térni ládám, hú, és ezzel most mi a faszomat kezdjek, nincs hozzá kulcsom. Hát ne vedd meg, mert rosson. Az meg. Na várj, most ilyen kocsitolás van? Nem? Pont foglalós. Ez egy gyilkolástolás van. Így van, jó édes. Itt talán még quickscope-ozni is lehet, hallod? Mit csinálni? Quickscope-ozni, ha elég elszánt Azt az meg a ember. medik gyógyítja a mediket. Ne kreatívak. Krisz, ezt is láttad? Ja, itt fekszel, jó van. Akkor látod. Elfáradtál, vagy mi? Na hát már itt is. Itt egy kocsa. Nézd meg, nézd meg! Ezek állatok! Aki írja már ki valamiket. Megyek serpenyővel. Azért az úgy de jó, hogy mindenkinek prémiumja van csak Tényleg aranyozott a izéje, Te egy kisebbség vagy, látod? aranyozott az élesztője. Na nem mondod. Na a replika Mr. Kolbásszal lesz. Ez mennyi kacsa, geci! Ó, velünk van az AI most. Mr. Kolbász kellemes ünnepeket. Most látom. Az konkrét. Konkrét, Mr. Na végre valami értelmes medik van mögöttem. Ó, rólam beszélsz. Nem tudom, te vagy az? Nem, téged nem szoktuk úgy csörni. Én nem. Én csak kíváncsi vagyok, tudod. Én csak érdeklődtem. Az meg. Van egy spy, aki szivat. Tényleg spy, azzal már úgyis rég voltam. Kösz a tippet, Kenny. Nincs mit. Spy the Ghost. Spy in the ghost. Tényleg nincs egy állva álcád, azt ide adhatnád. Micsoda? Állva álca. Az nem tudom. Megnézem a díny és jobban mi van kettő. Mi az, ami fölösleges. És egyre ezt találtam csak. Ó, Visz? Ez az. kap be! Hogy ne nagy mákod Visz van. gyorsan hátraállt, hát nézd meg, hogy Harry Potter. Rohadt vicces vagy more, mindjárt elvarázsolnak a gecibe. Micsoda? Nézd, látod ez, Krisz? Gyere már, itt van a falon. Hát nézed meg. Basz meg akartam. Olyan vicces vagy more, elvarázsolnak a gecibe. Magyar szeró, yeah. Ez komolyan hangzik. Ezt megfordultak a monstertől. Még csak nem is sört iszik. Az is. Az a... Herba te a mi? Ja, igen. Ó, Egészséges mojítós. az van meg. Elfogy az álca, elfogy az álca. Nem baj. Sajnál rosszat nyomtam meg, geci. Basz meg! A hiszét nyomtam meg, a tahont, de azt akartam megnyomni. Gyógyítatok már engem is, ti lökött Kettő. segdugaszok. Na végre. Ott egy nagy aranykacsa. Kinek van Smiley a neve? Aranyszerszám. Valakinek Smiley a neve. Anyád. Ez ide izé. De izé. Ó, Fú, de izé. jelzőpisztoly, király, jó van. Faszom. Ó, ott egy aimbotos soldier. Hé, replika, kívánságműsort akarsz? Nem. Vagy csak kihúzzalak a szarból, látom, hogy Norbi nagyon keményen drássol. Na jó van, most már elég a... Ide bekemped a sarokba az meg. Ott nem is lehet tovább menni, direkt sarokba kemped be. Eltévedtem.
Aj, és a replikama. Harabba farító. A franc agya meg! Megöltem Error. Hajrá kell éljetek! Megöltem. Aztán egy Windows hiba jeles. Parancsoltam neked. Jézusom, 7-2. Na, kacsaim. Kacsaim. Ugyan sokkal jó lenne. A Derolnak a fején van, ez sokkal jó lenne. Stickerjen megölve. Ati Hun. De Ati Hun vagy? Vagy én mindig csak a Norbit nyírom ki. De őt mesteri pontossággal. ez Dancsó már Péter ez is a- itt ez a- van. Teleport, ez jó. Várj csak. Itt van Dancsó Péter is. Igen. Mert megengedte? Ja, így ad a neve alá Dancsó Péter. Még oda a te csapatodban van. Nem ismered fel a csapattársaidat? Pofátlan. Az meg. Puhány. Le kéne foglalni ezt a pontot bent pedig. Hát, picsába. Aha. Ez. Aha, és az jobb? A bronzbestia? Várják, megnézem én is. Nekem is megvan ám. Azt mondja, hogy... Jobb, de kurvára nehéz vele menni. Nem is lehet vele. Mit olyan nehéz? Meg inkább a sárkányossal. Az meg csak spályokra jó. Osztály zseton bíró. Mi a bíró? Bíró, jól van. Bíró. Van egy bírós. Piros bajszú nénikét. Bírós. Ott egy ajándékcsomag. És az amit ér? Szavasz, megdög lesz. Haha. Nem ám, fölvettem a csomagot. Ajándékod egy halál. Az. Halázza. Halázza Dancsó Péter. Az a vicces, hogy a izét nem találták még meg a... Ó, ez nagyon jó helyen van, Gec. De engem lőj, bazd meg, kék vagyok. Már mi lőtt téged? Anyád! Nem, Jó, ő jó biztos van. tajtó van. Bazd meg. Dögölj már meg, bazd meg. Aszomat. Mi van, Kenny? Nem megy. Ó, szia replika. Nem. Mi nem, veled vagyok, te pénisz. Gyertek már segíteni, bazd meg. Megfelel. Mr. Na végre. Compass. Valami értelmes. Mr. Compass. Medik. Mondjuk ez felesleges, mert időt kell, megint csak védeni kéne. Mi? Kifogytam. Hát még én. Most menj már genyóba, az meg. Én is hát akarok menni a teleporton. Ó. Ápicsába. Nekem csak védeni kell, hát akkor ki sem megyek, bazd meg. Válok ide, azt akkor szavasz. Overtime! Aha! Box. De úgy értök el. Thank you, doctor. Élsz még, Norbi? Élsz még? Ah, Most akkor nekünk kell úgy... Piros lettem. Most akkor nekünk kell ugye izé... aha, támadni. Tehát az könnyű lesz. Hát Kenny neki indul szép szőke hajával. Szőke loboncommal. Ó, bocsánat, barna. De nem kell engem lelőni, mert ilyen szép a hajam, bazzeg. Szép a ruhád, szép a hajad.
Jó van. Jó étvágyat. Kéne mi egy hapi? Mi? Kéne mi? Egy Nem happy kaptok. Nektek egy happy meal kell. Az. Replika nem osztottad be amúgy. Addig azt Mi? nem teheted el, amíg nem ölsz fel elvileg. Igen, a kard basszus. Ó, bazd. Az nekem is megvan. És beszoktam le, el kell állítanom. Ezt Ha valamit megkapjuk. Mondjuk doktor, azt medik, még adom neked stickerjét, nekem kurva nem kell tényleg. engem hílejé már nem azt a buzidét, faszkalapot. Ó, bazd meg. Hajrá, Ki itt a kém? Valaki biztos tett ez kém. Ki a faszom itt a kém? Kikén. Biztos, hogy van itt egy köcsög kém. Tuti le van. Kikén. Kikém magamnak. Nekem le ennyit kenni. Hát, ilyen